Ürményháza. Egy kis magyar falu a Vajdaság délbánáti részén. Egy falu, melyhez oly sok emlékem kötődik. Édesanyám szülőfaluja. Egy falu, ahol Szent Anna egy ünnep, és ahol gyermekkorom nyarait töltöttem. És egy falu, ami egykor élettel teli volt, mára már csak önmagának árnyéka. Erről szól az én filmem. Ürményháza a Duna-Tisza-Duna csatorna mellett fekszik Versectől északnyugatra. Kincstári birtokra telepítette 1817-ben a Temesvári Jószágigazgatóság. Ekkor 62 család lett betelepítve, nagyrészt Szeged és Makó környékéről, akiknek feladata a kapott földek megművelése volt. Nevét telepítőjéről, gróf Ürményi Ferenc jószágigazgatóról kapta. A falu közigazgatásilag Zicsi falvához, szerb nevén Plandistához tartozik. Az 1800-as években a településen közel 2000 lakos számláltak, azonban a számok mára már csak a 700 főt érik el. A szabadságharcra, 1848-ra már 1000 lakósa volt a falunak. Úgyhogy mikor 49-ben a szerb szabadcsapatok megtámadták a falut, akkor már tulajdonképpen 1000 ellenállót tudtak állítani a falu részéről, de hát a túlerőben nem bírtak, mert Ilándzsa a legközelebbi, egy közelebbi, az nagy szerb település, és a túlerőnek engedve kénytelenek voltak elhagyni a falut, és akkor a falut fölé leégették. Úgyhogy akkor egy évig teljesen lakatlan volt, nem volt itt senki, és akkor aztán 49 után, 50-ben akkor kezdtek visszaszállingózni a lakósok, és akkor jöttek újak, még Egerből is volt települő, úgyhogy hát kirépesedett a falu, megerősödött. Szorgalmas emberek lakják, és hát földműveléssel foglalkoztak, az volt a fő szakmájuk. Az utolsó 10 évig lehet mondani, hogy csak magyarok lakták. A falu mai lakosságának nagy része is mezőgazdasági munkákkal, földműveléssel foglalkozik. Bár sokan, főleg a fiatalabb generációk tagjai kivándoroltak külföldre, voltak, akik maradtak és folytatták a családi vállalkozást. Az én családom mezőgazdasággal foglalkozik, én kiskorom óta megszerettem a mezőgazdaságot, még nagyapámmal ilyen 3-4 éves korom óta a földeket jártam, és hát akkor a mezőgazdaság még nem így nézett ki, mint ma. Öregebb gépekkel dolgoztunk, sokkal nehezebb volt, a por csípte az embert, a forróság és az ilyesmi. Hála Istennek, úgy, ahogy mindenfele külföldön, úgy nálunk is azért valamelyest fejlődött a technológia, úgy a gépek is minden korszerűbb lett, sokkal könnyebb az egész minden, és aki, mint én mondhatom, hogy szerencsés helyzetem van, mert én megszerettem a mezőgazdaságot még akkor, amikor nehéz volt, és most, amikor már könnyebb, akkor most még könnyebb szeretni, úgyhogy tényleg a fejembe meg se fordult, hogy külföldre menjek, mert nagyon megtaláltam magam ebbe az egészbe.
Amíg én elmegyek egy körre a traktorral, lessünk be a falu varrodájába. Elejébe kezdtünk kevés személlyel, viszont úgy esett ki, hogy túl csipkék is voltak, meg ilyen kézi munkák, sőt voltak rajta ilyen részletek, és akkor bővítettük lassan a létszámot, úgyhogy most egy kicsit jelenleg ugye munkát ad, igaz a faluba élő asszonyoknak, igaz, de sokan föltanálták magukat külföldön, úgyhogy voltunk többen is. Most jelenleg ugye egy váltás dolgozik, ez a 15-20 munkással, viszont volt, amikor két váltásban is dolgoztunk, de most jelenleg nincs ki. 3 vállalatnak vagyunk, úgy mind a 3 párizsi, mind a 3 egészen más téma, mondjuk rá, hogy ezek a pamukos dolgok, ugye ezek a pizsamák, ezek az egyikeknek való blúzok, ruhák, nadrágok. Malo ima već negde kao... Ali nije, po meni nije strašno. Dobro, ako nije... Ako ide na više, jer ni ovdje nije puno sastavljeno. Jer ukoliko bi išla na manje, onda bi se nabiralo možda. Jeste, ali Da, vidiš, još naprimjer, više bi se onda. ova stoji još bolje. Da je ravna. Na 72, ali gledaj koliko nam je razlika tu. A varrás után a kész áruk a vasaló részbe kerülnek, ahol címkét is varnak rájuk, valamint becsomagolják őket. Nagy segítség, mivel a faluban van, nem kell sehova utazni, nem kell környező helységekbe, és hát helyben van. Hát, mert másik munka nem nagyon van kilátásban, meg a környékben se így. Hát, ennyi. Mióta tetszik itt dolgozni? Én 8 éve. 8 éve. Ürményháza jó földrajzi fekvése biztosítani tudja a termékeny talajt. Ebből kifolyólag pedig a minőségi terményt azoknak a hegyes vidékeknek, ahol nem tudnak termelni gabonát. A faluból hajó szállítja a megtermelt árut világszerte. Az alacsony tengerszint feletti magasság miatt a földeken hajlamos egy árvíz után belvíz keletkezni, de a modern technológiai eszközökkel már ez is kiküszöbölhető. Érdekesség, hogy Ürményháza már a betelepítéskor is mocsaras vidék volt. Az itt lakók mégis tudtak belőle termőföldet csinálni. Lehet, hogy azért is kötődünk mi annyira paraszt családból lévő gyerekek a földhöz, hogy tudjuk értékelni azt, hogy az elődeinknek mennyi fáradtság volt az, hogy ebből ők termőföldet csináljanak, és az valahogy bennünk maradt, hogy azt a fáradtságot, amit ők csináltak, azt most nem lehet csak úgy máról hónapra eldobni, elfelejteni és kiszökni külföldre, hanem itt kell maradni, és hogyha tessék kérem jön egy 5 év nehezebb év esetleg, akkor hát átéljük az 5 évet, és majd aztán jön az 5 év jobb, amikor ugye hát majd reméljük, hogy ugye jó lesz, mert hát most épp olyan nagyon rossz. Ez a szél a nagysebességű Kosava. Délkelet irányú uralkodó szél, mely leginkább ősztől tavaszig fúj, évi 78 napot átlagosan. Ez a része Dél-Bánátnak különösen hajlamos az extrém időjárás jelenségekre. Hát nálunk minden 10 évben van jégverés, úgyhogy az már az nálunk nem újság. Nagyon sokszor volt, hogy teljesen elverte a vizét, és mindig aratás előtt. És ebből jött a sarlós boldog asszony. Igen, és ebből kifolyólag történt 1890, akkor volt a legnagyobb ilyen időjárás, rossz idő, hogy hát akkor a lakósok kérték a papot, hogy szolgáljunk misét, és az Sarlos Boldogasszony napján történt, és aztán a falu fogadott ünnepévé vette, és azt mindig megtartották. Azon a napon nem dolgoztak.
És ha már ünnepekről van szó, július 26-ára esik Szent Anna, a falu és a templom védőszentjének ünnepe. Ilyenkor a faluban búcsúval és mulatsággal ünnepelnek az emberek, és igyekeznek azok a falubeliek is hazalátogatni, akik már máshol élik mindennapjaikat. Ennek a tavalyi évben még nagyobb mértje volt, hiszen 2017 nyarán ünnepelte a falu fennállásának 200. évfordulóját. A búcsúban vett emléktárgyakat, játékokat vagy édességeket búcsúfiának is szokták nevezni. Az első templom a falu főutcájának közepén volt, azonban a 48-as forradalomban fölégették. 1894-ben kezdték építeni az új templomot, 96-ra már befejeződtek a munkálatok, és az akkori temesvári püspök szentelte fel. A falu lakossága pedig Szent Annát választotta védőszentnek. Az első világháború után a szerb katonaság elvitte a nagyharangunkat, és a második világháború után találták meg Csácsákon, és onnan hozták vissza. Úgyhogy hát most az a harangunk van. A falunak jelenleg nincs papja. A nagybecskereki püspökség havonta pár alkalommal küld ki egyet űrményházára misét tartani, ahol temetés gyakrabban van, mint keresztelő. Az előző papnak is nehezen ment a beilleszkedés a faluba, és ez az ideköltözőkkel is így van. Mi úgy mondjuk, akik nem itt születtek, azok nem űrményháziak. Űrményháziak nagyon sok idők elmúljon, hogy az űrményháziak befogadják. Szóval elég zárt közösség. Az újakat nehezen fogják be. Szóval hosszú időkkel eltelni, és bizonyítania kell, hogy lojális a faluhoz. Úgyhogy azután lehet beszélgetni arról, hogy űrményház. A másik nagy falusi ünnep a boracok, azaz a második világháborúból visszatérő katonák ünnepe. Jani bácsinak, a falu legidősebb lakosának és egyben utolsó katonájának a film készítése volt az a pillanat, amikor utoljára mesélhetett. 91 éves volt. Ahogy jöttek, rengeteg nép volt ott. Úgyhogy szépen el volt rendezve minden évben, nem csak egyszer, hogy most gondot viseltünk rá, mint harcosok, míg tartottuk magunkon, hogy mind kell viselkedni, mit kell lebonyolítani ott. A zene kísérte le a fotballpályára, például ott a temető végén van a fotballpálya, oda a zenekar kísérte le. Majd mikor letelt a fotballjátszás, akkor visszakísértek föl az utcába, a kocsmába. Ott rendezkedtünk, irányítottuk, hogy mit, hogy. Szép volt abban az időben. Az a baj, hogy elmúlt minden elmúlt. Máma nem is lehet ilyesmiről beszélgetni, mert a mostani fiatalok nem is tudnak róla sok mindenről. Az, hogy ezért jobban kellett volna angazsálni, rendezni, hogy irányítani, hogy lett volna idő, tehát nincs. Mondom még egyszer, megismételem, hogy a 124 partizánból én vagyok máma egyedül, 91 éves.
Mint ahogy ez az előbb kiderült, a falunak futballpályája is volt, és bejelentett futballegyesülete is. Itt van ez a két oszlop, ez a maradványának, a kapunak, a másik meg ott van lent, látszik a fák árnyékába. Ez volt itt tulajdonképpen a futballpálya. Második világháború alatt az Ürményházi futballcsapatot Ütegnek hívták, és a Bánáti Ligába futballozott. Ahogy a futballegyesület a múlté, úgy mesélő emberek sincsenek már, pedig a faluban ők elevenítették fel a régi történeteket az akkori gyerekeknek. Meg volt mondva, hogy nem szabad nevetni, mert hogyha úgy fogja föl a mesélő bácsi, hogy őtet kinevetjük, akkor nem fog tovább mesélni. És akkor nagy komolyan, mindig fegyelmezetten ültük és hallgattuk a mesét, hanem utána, amikor befejeződött a mese délután, akkor aztán a megjegyzések, a kommentárok, akkor aztán mi gyerekek egymás közt tárgyaltuk a dolgokat. A falu egyik legendája, hogy az Alföld leghíresebb betyára, Rózsa Sándor itt követte el az utolsó gyilkosságát. 1856. januárjában egy Csík Mihály nevezetű laposnál húzta meg magát több társával együtt. A falu bírója Huszka János meghallotta, hogy lopott lovak vannak elrejtve ennek a háznak az udvarában, és rögtön tudta, hogy a betyár keze is benne van a dologban. A bíró 2 csendőr kíséretében a házhoz ment, és megadásra szólította fel Rózsa Sándort. Állítólag be voltak szállva itt annál a gazdánál, és a csendőrök, akik Zicsfalváról jöttek, körül zárták itt a falut, és akkor tűzharcba keveredtek a betyárokkal. És akkor történt ez, hogy mert Rózsa Sándor, vagyis a betyárok, hogy kitörtek, mert az istálóban voltak, az istálóból kitörtek, és hogy meneküljenek, és akkor ott a tűzharcban. Ott esett el a bíró is, falu bírója is, de Rózsa Sándor megúszta. Még Kródi Gyula is írt a történetről. Rózsa Sándort 1 évvel később elfogták, és életfogytig tartó rabságra ítélték. Az 1800-as évek második fele nem csak a betyár kalandokról szólt, hanem a mezőgazdasági újításokról is. Az újra benépesülő falu lakói dohánytermesztéssel és selyemhernyó tenyésztéssel is foglalkoztak. Én emlékszek, hogy én, mint gyerek mentem idősebbek házakba, és megvolt, hogy mennyi pénzért egy zsák eperfa levelet kellett szedni. És megvolt azt is, hogy friss levelet az ágaknak a végéről, ezért is azért mentek a gyerekek jobban szedni, mert mi jobban ki tudtunk mászni a fának a vékonyabb ágaira, mint a fölnőttek. Habár a fölnőttek létrát használtak, de mi gyerekek, mi azt mellőztük, mert ki tudtunk jutni a fáknak a külső lombozatához, úgyhogy ezért. És hát az volt a pénzkeresetünk, mert ha jött a fagylaltos, akkor az jó volt, hogy volt pénzünk. Új gazdasági lehetőséget jelentett az 50-es években megtalált kőolajlelőhely. A Naftagáz kőolajkutató és kitermelő vállalat 1949-ben kezdte meg a kutatást a kőolaj után. Ürményháza határában gazdag kőolajmezőre bukkantak. A vállalat megkezdte a fúrómunkálatokat, és 1952. november 17-én Vajdaságban, itt Ürményházán tört fel először a kőolaj. Rengeteg munkahelyet biztosított a falu és a szomszédos falvak lakosainak. Megindultak a fúrások, kiépült a telep, itt olyan 120 fúrat van. Üzemelnek még mindig,
avval, hogy elejébe, a kezdetén, akkor még magától jött a nafta, nem voltak, később lettek rájuk szerelve ezért. És az a jellegzetessége ennek a naftamezőnek, hogy itt nehéz nafta van, nehéz kőolaj. Ezért úgyhogy azt sajnos a raffinériákban, itt a finomítókban, az olajfinomítókban nem tudják feldolgozni, és ezt, ami itt termelnek ki, ezt nagy részét tüzelőanyagnak használják el. Őrményházán a 70-es, 80-as években nem volt munkanélküli. A falu virágzott. A lakosság száma azonban az évek alatt egyre csökkent. Az egykor sikeres kis faluból mára már csak düledező romok maradtak, pedig régen teljesen más volt a helyzet. Tekepálya, vegyesbolt, malom, vaskereskedés, bank, textilüzlet, moziterem működött. Őrményházán állami pékség előbb üzemelt, mint a község központjában, Zicsifalván. Az épületek ma már más tevékenységeket látnak el, vagy teljesen kihasználatlanná váltak. A hetente pár alkalommal a faluba látogató orvos az egészségházban rendel, mely a hét legtöbb napján zárva tart. Régen még gyógyfürdője is volt a falunak. Sok lakos azt mondja, hogy ha másképp alakult volna az élet, ma ez lenne a vajdasági Mórahalom. Kimerült kőolajfúratból gyógyvíz tört föl, és az akkori nafta termelő vállalat, vagyis a Naftagáz az kihasználta és épített 2 medencét. Egy medence már megvolt, épített még egy külső medencét, és oda engedték bele a vizet, és a lakosság elkezdett. Előbb csak szórakozásból jöttünk fürödni. És a szórakozás után, azután észrevették az emberek, hogy maguktól, annélkül, hogy külön hirdették volna, vagy mondták volna, hogy tulajdonképpen miről van szó, hogy az alsó nemű megsárgult, zöldes-sárga színű lett. Ezután bevizsgálták a vizet, és kiderült, hogy a magas jódtartalma miatt nem szabad sok időt eltölteni benne. Azonban a mozgásszervi betegségekre kiváló, akár még gyógyvízű fürdőhelyet is ki lehetett volna alakítani. A végén aztán a politika beleavatkozott a gazdaságba, a Naftagáznak megtiltották, az nem foglalkozhatott ilyen turisztikai, egészségügyi vagy fürdőiparral, nem az volt az alapfoglalkozása, és akkor a Naftagáz fölkínálta, hogy hát községek fogjanak össze, és alakítsanak egy vállalatot, vagy nem tudom én, és akkor lassan kifejlődik a gyógyfürdő. De nem, a 2 község sajnos nem tudott megegyezni. Az egyik azt húzta, mert az igazság az, hogy mind a 2 község, az alibunári és a Zicsifalvai azt akarta, hogy az Zicsifalvaiak azt akarták, hogy a fürdő tulajdonképpen nem is itt Őrményházán, hanem elvezette a vizet Plandistára, és Plandistán kiépíteni a fürdőt. Ugyanezt akart Alibunár is. A Naftagáznak az elképzelését azt nem fogadták el, mert mind a ketten mindet akarták. Nem akartak osztozkodni az izé. És a vége az lett, hogy a Naftagáz kénytelen, kelletlen, hát bezárta a kutat, lebetonozták, és máig is áll. A falu lakóinak mára már nem sok szórakozási lehetőség maradt, kivéve az évtizedek óta töretlenül népszerű vadászat. Milyen fajta puska található a kezedben? Ez egy sörétes vadászfegyver, 16-os kaliberű, így kell tölteni, megmutassam, 2 dupla csövő, bakker típusú különben, csehszlovák gyártmány, ezt még a régi rendszer előtt gyártották, és ez azóta nekem megvan,
A születésnapomra kaptam különben 18-ra. Megpróbáld megnézni meg, hogy milyen. Hát elég nehéz. Ezzel hogy lehet célozni egyébként a nehézsége miatt? Mivel én balos vagyok, akkor így. Most aki jobbas, az persze, az amúgy fogja. Úgyhogy így. És akkor itt van a ravasz, ugye. Ennyi a fegyverről, a vadászfegyverről. Sörétes puska. Vannak golyós fegyverek is, az én nekem nincs ebbe a kaliberbe, mert nagy vadra mennek a vadász. Különben elmesélem én neked, hogy megy ez az egész Szemben. vadászat, meg hát az Egyesületről is egy kicsit. Voltak különböző időszak, amikor az emberek, a fiatalok bezsongtak, hogy úgy mondjam, a vadászati, bár én azt hiszem, hogy jobban a fegyvertartás volt a lényeg. Még időben, ez 10-12 éve, 52 tagot számlált az Egyesület, és általában azok mindig fiatalok voltak, 19-20 évesek. Úgyhogy akkor, és azt hiszem, hogy hála annak a hullámnak azért a mai napig azért maradt meg az Egyesület, mint működőképesnek, vagy legalábbis mint vadászegyesület. Van egy vadászotthonunk is, ott télidőben hetente egyszer-kétszer összejövünk, vagy összejönnek a fiatalok, olyan, hogy fiatalok a vadászok, kártyáznak, kávéznak, lehet, hogy iszogatnak is, úgyhogy ebben merül ki a hobbi, mert ugye valójában vadász ez egy hobbi. A tagok apró vadakra vadásznak, valamint őzre, és az utóbbi időben vaddisznókra is. A Vadász Egyesület a II. Világháború után alakult, manapság pedig 30 tagot számlál. Vadászvacsorákat is tartanak az elejtett vadakból. Régen, amikor volt a falunak zenekara, zenekísérettel telt a vacsora, akár másnap reggelig is. De ma már nem így van. Örményháza híres volt arról, hogy nagyon sok jó zenész volt a faluból, faluszülöttje, és akkor itt szinte minden vasárnap volt táncmulatság. Legalábbis amire én emlékszek, még akkor, mikor hát én az 50-es évektől számolom, hogy valami emlékek vannak a világról, de az minden vasárnap táncmulatsággal kezdődött, avval végződött. És a vasárnapot mindig megtartottuk, akkor nálunk nem dolgoztak az emberek. És az még ma is megvan. Azért vasárnap nem dolgozunk. A falu leghíresebb prímása, Rácz Ferenc, az én nagypapám volt. Számos lakodalmon és ünnepségen felléptek a zenekarával. A film készítése során is sokszor emlegették az ő nevét. Nagyon tetszett a hegedű, én akartam megtanulni, és a 70-es években Rácz Ferkó bácsihoz jártam hegedűórákra. Ő egy nagyon különös prímás ember volt, nagyon szerette a zenét, mulató zenét, minden, sok lakodalmat játszott, és hogy hegedült, olyan példakép akartam lenni, sajnos, de megmondom úgy, hegedű játszok, de ő sokkal jobban játszott, mint én. Táncmulatság az nagyon szép volt. Nagyon szép volt, még nagyon szerettem. 25 helyen voltam Nyoszajulán. Igaz, 30 éves voltam, amikor férjön mentem. Már küldték a rokonyak a kérőket, hogy azt hitték, nem küldök senkinek, azért nem még férjön. Én meg azért, mert nagyon szerettem táncolni. Meg mulatos, itt akkor nagyon jó volt. Volt 104 legény, meg 116 lány. Alig fértünk a kocsmába, úgy lükdelőztünk, mindig kikaptam, mert éjfél után volt jó, azt akkor 1:30 volt a tánc. Azt nem mentem haza, azt mondták, hogy 12-re otthon lenni. Olyan nyaklevest kaptam, hogy szaladtam, nem bírtam megállni. De nem bántam, eltűrtem, csak hogyha olyankor olyan jó volt, cigányzene volt, de nagyon szép volt. Azt akkor volt hely, úgy lerajcsúroztunk. Anyám is szegény azt mondta, lányom, most mehet, szabad vagy, de a férjön mész, nem tudod, mit hoz a sors. Örményháza népviselete a fejkendőben tért el más falvakétól. A falusi menyecskék és férjes asszonyok az úgynevezett fityulát hordták.
ebből áll a fütyula. Valamikor a fiatalasszonyok ennél nem mentek. Táncra, templomba, mindenhova. Ez volt a szokás. A fityula, selyemblúz, rakott szoknya, még kötő. Az én öreganyám, még a lányai, 9 lánya volt. Gondolhatni, mikor 9 lánynak 9 alsó szoknya egynek. De az mind fehér sifony, ki volt stikkelve az alja, mindegyik saját maga kistikkelte, télen kézimunkáztak. Még apámnak is megvolt a régi öltözet ruhája, azt nem hagyta senkinek, hogy bántsa, abba mentek, ha mentek mulatságra vagy lakodalomba. Nadrágot is, hát varatott, elment, hogy varat másikat is. Azt a Szabó, akkor már divat volt, az a pricses nadrágnak mondták. Olyan a térdje fölött volt egy olyan nagy tarisznya, azt visszament a Szabóhon, visszavitte, azt mondja, tudod mit? Hát ha ilyen Szabó vagy, hogy ilyent varsz, akkor hurcolja, te én nekem ilyen túrus tarisznyákat ne tegyél a nadrágomra. Ülvényháza mindig példa volt. Itt a környékben a rendezettség szempontjából, a rend szempontjából, a szorgalomról. Ülvényháza az külön világ volt. Ülvényháza csak egy volt. Hát, de most már sajnos oda jutottunk, hogy csak a hírnévnek, vagy a régi nosztalgiázunk, mert mást nem tudok én mondani, hogy volt, még mint volt, de hát a 60-as években akkor jött egy hullám, hogy nyugatra menni, és akkor nagyon sokan elmentek. Az idősebbek maradtak itthon. Én mikor jártam az iskolában, akkor még 120 gyerek volt az iskolában. Itt Ülvényházán. És most viszont ne fogjon a szavamnál, de 4-en vagy 5-en vannak az első 4-be összevont tagozat. És valóban, a 2017-18-as tanévben az általános iskolának mindössze 20 tanulója van. Az első osztályban egyetlen gyerek tanul, a második osztályban 4-en. Így ezt az első 2 osztályt összevonták, és kombinált tagozatként működik. Harmadik, negyedik osztály nem létezik. De szeretnék gazdag lenni. Utána mi? Egy libasültek, utána kalácsot? Nem akarok olyan ruhát. Igen, szép ruhába járni. A tavalyi évben egyetlen egy 8-os lány ballagott el. A folyósón sétálva nem nehéz észrevenni a tablóját. Probléma ott kezdődött például náluk, amikor ő elindult első osztályban, csak 2 gyerek volt. És amikor odaértek a 6-ba, a másik kiiratkozott, és mivel a szülők elköltöztek Bécsbe, és ő maga maradt egyedül. De azért még mindig próbálunk harcolni, mert olyan ígéretünk van, hogy ha egy tanuló is beiratkozik az első osztályba magyar nyelven, az végig tudja folytatni az oktatást a 8. osztályig, hogy útközben nem szüntetik be az osztályt.
Jövőre 6 tanuló kellene beiratkozzon az első osztályba, de a kivándorlások megnövekedett száma miatt csak szeptemberben derül ki, hányan kezdik meg iskolai tanulmányaikat. Pedig régen teljesen más volt a helyzet. 1833-ban épült meg a falu első iskolája, ami imaház is volt egyben. A lakosságszám bővülése miatt 1874-ben már egy új iskolát kellett építeni. Ez a mai iskola épülete is. A második világháború után 7 osztályos iskolává bővült az intézmény, és algimnáziumot is létrehoztak. Azonban a tanulók létszáma évről évre csökkent, és a szaktanárok hiánya miatt 1951 őszétől az iskola újból 6 osztályos lett. Pedig már akkor is többen tanultak, mint manapság. A szülők és az iskola összefogása megtette a hatását, ugyanis 70-ben sikerült 8 osztályos tagozattá bővíteni az intézményt. De az iskola életét folyamatos változások övezték. 1973-ban ilyen felsőbb utasításokra központosították az iskolákat. Akkor kinyílt aztán a 9.-10. is, ugye, úgy, hogy mi az 5-től 8-ig tanár, diák, mindenki autóbuszra és minden nap utaztunk reggel Plandistára és tanítás után vissza. Na most ennek az utazgatásnak volt egy, mondjuk nekem is biztos nehezebbre esett, de a gyerekek azért bírták az ilyen jót, szórakoztak ott az autóbuszba. 20 évig így utaztunk. És az az érdekes, hogy a 20 év alatt, mert Plandistán, Zichy-Falgrán lényegében 3 nyelven folyt a tanítás, szerbül, magyarul és románul. És 20 év alatt beutaztunk minden nap, egyetlen egy szülő se adta be a gyerekét szerb tagozatra. Tehát azt jelenti, hogy abba a közösségbe is megálltuk mi a helyünket. Június végén azt mondták itt Plandistán, hogy lehet visszahozni az iskolát, ha mi szeptember 1-ére megteremtsük a föltételeket. Hát ez aztán egy gordiuszi csomó volt, amit meg kellett oldani. Mert itt most 8 tagozatot kellett elhelyezni ebbe a 4 osztályba. Úgyhogy nyáron itt olyan munka folyt, kalapott le, itt jöttek a szülők, jöttek a mesterek, jöttek a szövetkezet munkásai, mi mentünk mindenkihez, ahol csak segítséget véltünk, úgyhogy akkor felesszük el ezeket a nagy osztályokat, kis osztályokká, és augusztus 15-ére megvoltak a tantermek, megvoltak asztalok, padok, székek, amit a taneszközt vissza tudtunk hozni, visszahoztunk, úgyhogy a föltételeknek megfeleltünk, és akkor 95-ben, szeptember 1-én megkezdődött itt a tanítás. Még ekkor is voltak gyerekek 10 körül, plusz-mínusz 10, úgyhogy nem volt probléma, de aztán a háború megtette magáét. A délszláv háború után rohamos ütemben vándoroltak ki a családok. A fiatalok hiánya miatt szinte lehetetlennek tűnik a kulturális élet megszervezése, de ennek ellenére vannak olyanok, akik vállalták ezt a nemes harcot. Kevesen vagyunk a faluban, de nyáron volt egy próbálkozás a fiatalok a tánccal, de a kitartás az nagyon nagy gond, hogy napról napra vagy hétről hétre próbákra járni, kötelezettség, ez a mai világban senki se szeret, hogy le legyen kötve. És akkor mi lesz a jövője így a kultúrának? Itt nem hiszem, hogy lesz jövője. Gondoltam, mentem így játszani versetre mindenfele, és akkor láttam, hogy kultúregyesületek hogy dolgoznak, hogy milyen szép a kultúrélet. Hogy meg szeretném Ürményházán is alapítani a kultúregyesületet. Úgy valami ötletem támadt, hogy megfogtam egy füzetet, és akkor mentem házról házra. Hát először az emberek meg voltak ijedben, amikor bekopogtak, ismertek mindenki, Mihálynak hívnak, hogy nem tudták, hogy miről van szó. És mindenki arra gondolt, hogy villanyt akarnám fölírni, vagy valami villanyszámlákat hozzak. Hát a fizetést ma mindenki meg van ijedve, és akkor én mondtam, hogy
alapítsuk meg Ürményházan a Kultúregyesületét. Aztán kivel? Azt Sánta Csordást hívtam be egyszer a házba, azt mondtam neki, hogy szeressen engem. Hű az anyád, azt mit adott érte? Jaj, ő nem adott semmit. Én ígértem neki 50 de még egyet rákért. Nem még színnék. A Petőfi Sándor Művelődési Egyesületnek híre volt a környező falvakban is. Többször is felléptek a délbánáti találkozón, ahol karácsonyi szokásokat és betlehemi játékokat adtak elő, és a Gyöngyös Bokréta nevű ének-táncbemutatón is felléptek. Szép meg gyere, hogy vigye el a zöldöt. Az Ürményházi Petőfi Sándor Művelődési Egyesületnek 2002 tavaszán lettem tagja, és már a jövő év januárjában a csoportunk színre vitte Ludas Matyi című zenés, táncos darabot dr. Virág József vezetésével. Jómagam Döbröginé szerepébe jeleskedtem. Mire tartod a jószágodat? Felejtetőjön. 3 májás párja, uram. Tekintetes úr, te paraszt! Hát a fegeden meg mi van? Veszed le azt a tökfödőt, ha tekintetes Döbrögi úr előtt állsz? Talán törvény van rá. Itt a törvény, én vagyok. A fellépéseken kívül pedig számos versenyen részt vesznek, ápolva a magyar nyelvet, büszkén vállalva magyarságukat. 1995-ben Viola Lujza ürményházi nyugalmazott tanárnő volt a megálmodója az ürményházi hagyományápoló körnek. Célja még ma is a már meglévő népszokások és hagyományok bemutatása. 2002 óta Ürményháza ad otthont a Mittusz Torontál vármegyéről című történelmi vetélkedőnek. Ezt a vetélkedőt a Vajdasági Magyar Pedagógus Szervezettel együtt, Vajdasági Magyar Pedagógus Egyesülettel együtt szervezik meg, és olyan gyerekeket gyűjtenek össze, általános iskolai korosztályt, akik szeretik a történelmet, és szeretnének többet megtanulni a nemzeti történelemről, mint ami a tankönyvekbe áll, és a Néhai Torontál vármegyéről jönnek a gyerekek, olyan alkalmat kapnak itt barátságokat kötni, ami a vetélkedő nélkül elég nehezen lehetne elképzelni. Híres az ürményházi tábor, a szórakoztató, szórakésztető anyanyelvápolási tábor, amit a Vajdasági Magyar Pedagógus Egyesület szervez, de mindig máshol van a helyszín. Ragaszkodtunk hozzá, hogy a 2017-es évben Ürményháza legyen a házigazda, mert akkor ünnepelte a falu a fennállásának a 200. évfordulóját. Hát ilyen hullámzóan ment, hol egy kicsi jó, akkor aztán egy kicsi rossz, akkor újra jó, de az volt a jellegzetes az emberekre itt Ürményházán, hogy azért nem voltak kedvvesztettek, nem érizték, elhagyatottak magukat, szorgalmaskodtak, dolgoztak, tűrtek, hallgattak, csinálták a dolgokat. És bejött azért, mindig bejött. Én 45 évig dolgoztam itten, úgyhogy láttam ennek a falunak a felvirágzását, láttam az embereknek a szorgalmát, a szívóságát, tényleg az összefogást, ami az iskolát érinti, mindig segítették. És most nagyon nehéz látni, hogy eltűnik valami, ami nagyon szép volt. Hadi pitya, tehenjél! Én nagyon nagy lokálpatriota vagyok. Nagyon szeretem a falumat. Itt születtem. Remélem, itt is halok meg.